Sziasztok! Az OLED tévék között az LG C széria mindig hatalmas népszerűségnek örvendett. A mai tesztben megnézzük, mire képes a legújabb 55 szolos C4-es modell. Ahogy már megszokhattuk, a HDR10 Pluson kívül minden HDR szabványt támogat a C4, tehát a HDR10-et, a Dolby Vision-t, a HLG-t és a HGIG-t is. Gaming terén is mindent tud a tévé, amit egy játékos elvárhat, így a VRR összes formája támogatott, beleértve a G-Sync-et és a FreeSync-et is, és ami felteszi az i-re a pontot, az a 144 Hz-es képfrissítés támogatása. Hangformátumokból szerencsére mindent támogat a tévé, beleértve a DTS:X-et és a Dolby Atmos-t is. Lássuk, hogy miben fejlődött a C4 a tavalyi C3-as modellhez képest. A formavilág az LG OLED-eknél jól bevált sémát követi, így a C4 is ultravékony kialakítást kapott. A tévé kerete szép, letisztult, nagyon finoman szálcsiszolt, antracit szürke színű fémből készült, fényviszonyoktól függően egy kicsit lilás színezete van, vastagsága 6,6 mm. A panel a keret szélétől számítva 5,7 mm távolságra ad képet. Ha támogatni szeretnéd a csatornám működését, kattints a csatlakozás gombra, és legyél te is rajongói tag exkluzív tartalmakért. Vagy használd a szuperköszönet gombot. Köszönöm! Ha te is a tökéletes képet szeretnéd kihozni a tévédből vagy projektorodból, keresd meg bátran professzionális ISF minősített kalibrálásért, melyet akár a világ legjobb műszereivel végzek el. A hátlap nem egységesen vastag, a legvastagabb pontján 45,7 mm, míg a legvékonyabb pontján csupán 6,6 mm. A hátlap keskenyebb része szövetre emlékeztető textúrázottságú műanyagborítást kapott, csupán a tévé legvastagabb részét takaró elem egyszerű műanyag. A tévé hátulja kábelrendezőként is funkcionál a hozzá kapott kiegészítőknek hála. A tévé alján a középső részen találunk egy kis szigetet, amely magába foglalja az infraérzékelőt és a környezeti fény érzékelőt is, valamint egy gombot is találunk itt, amellyel vezérelhető a tévé. A talp szintén fémből készült, kinézetében nagyon szépen illik a tévéhez, a jobb alsó sarkában találjuk a gravírozott LG OLED feliratot. A talpat nagyon egyszerű felszerelni a tévére, és szerencsére a tévé közepén helyezkedik el, így bárhová könnyedén elhelyezhető a tévé. A talp nagyon masszív, aminek hála atomstabilan tartja a tévét. Egyetlen hátránya, hogy mindössze 6 cm-re emeli meg a tévét, így példának okáért egy soundbar elhelyezése problémás lehet. Az anyaghasználat és az összeszerelés minősége ezen a szinten kiváló, minden sarokban szépen lekerekített formákat kapunk, összeszerelési és illesztési hibákkal egyáltalán nem találkozni. Tökéletes. Falra szereléshez VESA 300x200-as szabványt támogató konzolra lesz szükségünk. A C4 hangzásáról a beépített 2.2 csatornás 40 wattos összteljesítménnyel rendelkező hangsugárzók felelnek, amelyek lefelé sugároznak. A TV támogatja a Dolby Atmos és DTS:X hangformátumokat is, így panaszunk nem lehet. A beépített hangfalak egészen meggyőzően szólnak, bőven az átlag felett teljesítenek, némi mély hangot is felfedezhetünk, de aki dinamikusabb hangzásra vágyik, annak ajánlott legalább egy hangprojektor beszerzése. Extra funkcióként lehetőség van a tévé hangzását kalibrálni a távirányítóba beépített mikrofon segítségével. Ez egy pár másodperces folyamat, aminek során akusztikailag optimalizálásra kerül a hang a tévé környezetének megfelelően. A csatlakozók szemből nézve a tévé bal oldalának hátulján oldalt találhatóak. Kapunk egy IR blastert, melyhez kábel is tartozik, itt található egy darab műholdas és egy darab földfelszíni csatlakozó is, mellette pedig az optikai kimenet. LAN csatlakozóból ismételten csak 100 Mbit/s sávszélességűt kapunk, itt láthatjátok a méréseket. A Wi-Fi modul támogatja az 5 GHz-es üzemmódot. Érdemesebb Wi-Fi kapcsolatot használni az általa biztosított nagyobb sávszélesség miatt. Összesen 4 darab 48 Gbps HDMI csatlakozót kapunk, így mindegyik alkalmas 4K felbontás mellett 144 Hz-es megjelenítésre. A kettes HDMI csatlakozó EARC képes. USB csatlakozóból 3 darabot kapunk, melyek 2.0-ás szabványúak. A TV tetején található meg a CI Plus 2.0 foglalat. Bluetoothból 5.1-es verzióval van szerelve a C4. A távirányítót a kezünkbe véve nem ér semmiféle meglepetés, a már jól megszokott Magic Remote aktuális verzióját kapjuk. A távirányító magas fényű fekete műanyagból készült, a gombjai gumírozottak, középen található a görgő,
amely OK gombként is funkcionál. Minden szükséges gombot megtalálunk rajta, és kapunk 6 darab dedikált gombot a streaming szolgáltatókhoz. A távirányítót tudjuk légegérként is használni, mely nagyon pontosan működik, és valóban megkönnyíti például a keresést. A távirányító Bluetooth segítségével kommunikál a tévével, ez alól csak a ki- és bekapcsolás kivétel, mely még mindig infrás. A Magic Remote segítségével szinte az összes tévéhez csatlakoztatott eszközünket is tudjuk irányítani, példának okáért tökéletesen vezérli a T-Home-os set-top boxot is. Van rajta egy dedikált gomba hangalapú vezérléshez, amely magyar nyelven csak a YouTube-on képes keresni, tehát nem tudjuk vele irányítani a tévét. Angol nyelven viszont tökéletesen működik. Mutatok is egy rövid videót a működéséről. Milyen az időjárás? Csak YouTube-ot ad be. What's the weather? Here's the weather for Budapest. Clouds expected to cover 75% today. Formáját tekintve kicsit kilóg a mai trendekből, ugyanis elég vastag és súlyos is, cserébe jól illik a kézbe és tökéletesen működik. Nekem ez az egyik személyes kedvencem, ugyanis a légegér funkció tökéletesen működik és rendkívül megkönnyíti a tévé vezérlését. Háttérvilágítással sajnos nem rendelkezik a távirányító. A C4 működéséért az LG saját fejlesztésű WebOS rendszere felel, egészen pontosan a WebOS 24. Bekapcsolásnál a főképernyő fogad minket, itt találjuk az előre telepített alkalmazásokat. Előre telepített alkalmazások között megtalálható a Netflix, a Disney+, a YouTube, az HBO Max, a Prime Video, az Apple TV és még sok más is. Az alkalmazások tetszőleges sorrendben rendezhetőek, illetve lehetőség van törölni az alkalmazásokat, és akár újakat is hozzáadni a listához. A főképernyő alsó részén ajánlásokat kapunk a legújabb tartalmakra vonatkozóan. Lehetőség van új alkalmazások telepítésére is, az LG saját applikáció boltján keresztül. Ehhez viszont mindenképpen rendelkeznünk kell LG fiókkal, ugyanis hiányában nem tudunk új alkalmazásokat telepíteni. A távirányítón a fogaskerék ikonnal jelzett gombot megnyomva előhozhatjuk a gyors beállítás sávot is. Itt a leggyakrabban használt beállításokhoz férhetünk hozzá, hogy csak párat említsek, itt válthatunk egy gombnyomásra képmódokat, aktiválhatjuk az elalvásidőzítőt, beállíthatjuk a fényerőt és még sok mindent. Lehetőségünk van itt is sorba rendezni a beállításokat, és új funkciót is hozzáadhatunk a menüsávhoz. Illetve innen lehetőségünk van belépni a teljes értékű menübe is. Ezt egyébként megtehetjük úgy is, hogy nyomva tartjuk a távirányító fogaskerék gombját. A fogaskerék ikonnal tudjuk előhívni a TV mindenre kiterjedő beállításait, a TV menürendszere jól átgondolt, könnyen használható. Ami a gyorsaságot illeti, ott már vegyes az összkép, ugyanis az alkalmazásokat gyorsan betölti a rendszer, és az alkalmazásokon belül a navigáció, valamint a keresés is gyors, viszont a TV beállításai közötti navigáció sokszor nagyon lassú. Van, amikor másodperceket kell várni, mire betöltődik az aktuális menüpont, de szerencsére ez nem fog sokaknak feltűnni, ugyanis elég egyszer megfelelően beállítani a tévét, és onnantól kezdve nincs szükség a tévé beállításait böngészni. A YouTube tökéletesen és gyorsan működik, támogatja az UHD felbontást 60 Hz-es képfrissítés mellett, és természetesen a HDR és HLG formátumot is tökéletesen kezeli. A működése és a videótekerése gyors, minden úgy működik, ahogy kell. A tévé beépített média lejátszója az egyik, hanem a legjobb a különböző tévémárkák közül. Szinte bármilyen tartalmat hibamentesen lejátszik, támogatja a feliratok kezelését és testre szabását, akár még a feliratok pozícióját és színét is beállíthatjuk. A formátum támogatottsága kiváló, tökéletesen kezeli a HDR tartalmakat is. Viszont ez már nem mondható el a Dolby Vision tartalmakról, így aki Dolby Vision tartalmakat szeretne nézni streaming szolgáltatókon kívül, annak erősen ajánlott egy dedikált médialejátszó beszerzése. Extra funkcióként kapunk képernyő tükrözést és multiview alkalmazást is, ami magyarul a többszörös nézet menüpontra hallgat. Segítségével egyszerre két forrás képét jeleníthetjük meg a tévén egymás mellett vagy kép a képben. Fontos megjegyezni, hogy immár két HDMI forrás képét is meg tudjuk egyszerre jeleníteni. A C4 támogatja a Quick Media Switchinget, vagyis a gyors bemenetváltást, így nem kell hosszú másodperceken keresztül bámulni a fekete képet, amikor forrást váltunk, a forrásváltás azonnal megtörténik. A tévének természetesen semmilyen gondot nem okoz a 23,976 Hz videók kadenciahelyes megjelenítése,
A filmek nagy hányada még mindig ilyen képfrissítést használ, tehát a filmeket kadenciahelyesen, juddermentesen és frame drop nélkül képes megjeleníteni, mind külső forrásokból, mind pedig a tévé beépített média lejátszóját és applikációit használva. Ehhez semmi más nem kell tennünk, mint hogy kikapcsoljuk a True Motion menüpontot és bekapcsoljuk a valósághű mozi, Real Cinema opciót. Fontos kiemelni, hogy a tévé belső lejátszója kadenciahelyes, a 23,976 Hz-es, a 24, 25, 30, 50 és 60 Hz-es videók esetében is. Abban az esetben, ha valakit zavarna az alacsony képkocka szám miatt, a pásztázó kameramozgásoknál jelentkező akadozó darabos mozgás, amit még tovább ront az OLED panel rendkívül gyors válaszideje, akkor az kapcsolja be a True Motion-t és válassza a moziszerű mozgás opciót, mely elég szépen működik, látványos képhibák nélkül. Ha más opciót választunk, vagy egyénileg állítjuk be a DigiAddert minél magasabb értékre, akkor mindenképpen képhibákat fogunk kapni. 50 Hz-es és afeletti anyagoknál lehetőség van a mozgás elmosódás csökkentésére. Kikapcsolt True Motion mellett a már jól megszokott 250-300 sor körüli mozgásfelbontást kapjuk, bekapcsolt állapotban ez könnyedén 1080 sorra és akár felé is emelhető. Ha tovább szeretnénk emelni a mozgás felbontást, akkor be kell kapcsolnunk a BFI-t, ami az LG tévék esetében OLED Motion névre hallgat. A BFI azt az eljárást takarja, amikor a tévé fekete képet szúr be a képkockák közé rendkívül gyorsan, ezzel átverve a szemet, hogy magasabb mozgásfelbontást szimuláljon. A C4 esetében semmiképpen nem ajánlom a BFI bekapcsolását, ugyanis csak 60 Hz-en működik. Itt láthatóak a méréseim ezzel kapcsolatban, ennek okán pedig bekapcsolt BFI mellett nagyon villog a kép, valamint a fényerő is drasztikusan lecsökken, arról nem is beszélve, hogy fárasztja a szemet, a mozgásfelbontást pedig nem igazán növeli meg. Az 50p feletti anyagoknál is érdemes óvatosan bánni a True Motion beállításaival, ugyanis túlzott használata erőteljes képhibákat fog eredményezni. A C4 a legújabb 7. generációs Alpha 9 AI processzort használja a képfeldolgozásra, különböző AI algoritmusokkal megtámogatva mind a kép, mind pedig a hang terén. A felskálázás minősége egészen jó, noha nem kiváló. A 720p-s anyagokat is szépen felskálázza a tévé, bár itt nem kapunk annyira éles képet, mint elvárnánk. A kis felbontású SD TV adásokkal nyilván nem lehet csodát tenni, de szerencsére még abszolút nézhetőek, köszönhetően a magas pixelsűrűségnek és a jó processzornak. A Full HD filmek nagyon élesek, és ha az élességet nullára állítjuk, akkor plusz képzaj sem kerül a képre. A natív felbontású UHD anyagokat egyszerűen szemet gyönyörködtetően jeleníti meg a C4, az UHD tartalmak borodva élesen jelennek meg a képernyőn, hatalmas élmény nézni az ilyen tartalmakat. TV-adásoknál még manapság is fontos a váltott soros mozgás megjelenítés, ezen a téren is jól teljesít a C4, jól látható, hogy a hajón lévő kötelek mindig szép, élesek maradnak, nem csíkozódnak be, semmi panaszunk nem lehet ilyen téren. OLED TV révén a betekintési szög tökéletes. Bármilyen szögből is nézzük a tévét, kontrasztvesztés és színfakulás nem tapasztalható. Viszont az EVO panelre jellemző tinting, általában rózsaszínes vagy zöldes elszíneződés a fehér színben, tetten érhető, de szerencsére nem vészes mértékben, és csak akkor, ha nem szemből, hanem oldalról nézzük a tévét. Képernyő tükröződés terén meglepően jól vizsgázik a C4, de továbbra sem árt figyelemmel lennünk a tévé elhelyezésére, már csak abból a szempontból is, hogy a minimális tükröződés is rontja az élményt. Pozitívum, hogy akárhogy esik a fény a képernyőre, mindig mély feketéket kapunk, és nincs kontrasztvesztés sem. Minden tévénél az egyik legkényesebb terület a panel uniformitása, vagyis az, hogy mennyire homogén a kép a teljes panel területén. A panel homogenitás két részből tevődik össze. Az egyik összetevője, hogy a panel különböző területein mennyire egyezik meg a fényerő, a másik összetevője pedig, hogy ugyancsak a panel különböző területein mennyire egyezik meg a színhőmérséklet. Mindkettő területet figyelembe véve 100 pontból 85 pontot ért el a C4, ami nagyon szép eredmény. Ez az érték úgy jött ki, hogy 25 zónán történik a mérés, 25, 50, 75 és 100% luminancia szinten, tehát ez összesen 100 darab mérést jelent. A pirossal megjelölt értékeknél 1 pont, a narancssárgával megjelölteknél fél pont kerül levonásra, a zölddel jelölt értékeknél pedig nem kerül levonásra pont. Tehát ha minden zóna, minden luminancia szinten a zöld határértéken belül mozog, akkor kapja meg a készülék a maximális 100 pontot. Homogenitásbeli problémák, legyen szó felhősödésről, dirty screen effektről egyáltalán nem láthatóak.
Ahogyan ezen a teszt videón is láthatjátok, sem filmek, sem pedig bármilyen más tartalom esetében nem fognak jelentkezni ilyen jellegű problémák. Ezen a téren tökéletesen teljesít a C4. A C4 jól teljesít 5-10-15%-os luminancia szintű fehérnél, magyarul sötét szürkénél, bending és homogenitásbeli probléma csak nagyon minimálisan tapasztalható. A mérések és a kalibráció során a Portrait Display Calman Ultimate 2024 legújabb szoftverét használtam, valamint a világ legjobb műszereit, a 2 nanométeres felbontásra képes Yeti SpecBoss 2501 Hi-Res referencia spektroradiométert, a Klein K10A referencia kolorimétert és egy Bit Perfect mintagenerátort, ugyanis ezek hiányában nem a valóságot tükrözik a mérések és a kalibráció. Az LG OLED-ek támogatják a hardveres 1D és 3D LUT kalibrációt, mely a lehető legjobb eredményt garantálja. Sajnálatos módon a tesztre kapott tévé esetében ez az opció nem működött. Gyárilag a legszínhelyesebb képmódot a Filmmaker képmód adja. A szürke skálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 1,8, a maximális 3. Gyárilag ez szép eredmény, viszont látható, hogy kicsit sok a piros szín, ezért valamelyest túl meleg színvilágot kapunk, amire viszont érzékeny a szem. A gamma görbe 10 és 60% luminancia szint között egész pontosan követi a referencia görbét, 60% felett viszont túl világos képet kapunk, de ez nem nagy gond. A probléma a fekete közeli részletek megjelenítésével van, ugyanis 10% alatt black rush tapasztalható. A színeket vizsgálva majdnem kiválóan teljesít a gyári kalibráció, az átlagos delta E eltérés 1,1, a maximális 3. A legtöbb színárnyalat esetében a delta E eltérés a referenciának számító delta E 1-es érték körül mozog. HDR esetében gyárilag szintén a Filmmaker képmód adja a legszínhelyesebb képet. A szürke skálát tekintve, ha csak a színhőmérsékletet vesszük alapul, az átlagos delta E eltérés 0,95, a maximális 2,34 lett. Ha beleszámítjuk az eltérésbe a fénysűrűséget is, akkor az átlagos delta E eltérés 1,8, a maximális 3,12. Az EOTF görbe szinte tökéletesen követi a referencia görbét, ez kiváló eredmény. P3 szintér szaturációit vizsgálva szintén nagyon jó a gyári kalibráció minősége, az átlagos delta E eltérés 1,14, a maximális 2,94. BT2020 szintér esetében az átlagos delta E eltérés 1,98, a maximális 7,47. 80%-os szaturációig itt is szépen teljesít a gyári kalibráció, 80%-os szaturáció felett már nagyon nagyok az eltérések, ugyanis a tévé nem képes lefedni a BT2020 szinteret. Dolby Vision esetében a fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 1,46, a maximális 3,53. Az EOTF görbe megint csak szinte tökéletesen követi a referencia görbét. Színek esetében az átlagos delta E eltérés 0,89, a maximális 2,4 lett. Csodálatos eredmény! Professzionális kalibrálás után, ami nem összekeverendő a bolti kalibrációval, SDR-ben a szürke skálát vizsgálva bámulatos, referencia szintű értékeket sikerült elérni. Az átlagos delta E eltérés 0,1, a maximális 0,3. A gamma görbe hatalmasat javult és immár tökéletesen követi a referencia 2.4-es görbét, és ami a legfontosabb, hogy a black rush nagy része is megszűnt. Nézzétek csak meg a táblázatban a target és mért Y értékeket. 0,5 stimulus mellett viszont világosabb a kép, mint kellene, de ezt szemmel nem igazán lehet észrevenni, és mivel nem működött a teszt tévén a hardveres kalibráció, ezért kijavítani sem lehetett. A színeket vizsgálva is sikerült javulást elérni, az átlagos delta eltérés 0,5, míg a maximális 0,8 lett, ami ismételten referencia szintű eredmény. Több mint 100 mintát vizsgálva egy speciális színellenőrző mintasoron néztem meg a tévé tudását. A minták között találhatóak a különböző bőrszíntónusok, valamint a zöld szín árnyalatai, amelyek helyes megjelenítése a tévéknek mindig is nagy kihívást okozott, és ezekre a legérzékenyebb az emberi szem. Az átlagos delta E eltérés ebben az esetben 0,8, a maximális pedig 3,7, ami szép eredmény, főleg annak tükrében, hogy a hardveres kalibráció nem működött. Ha működött volna, akkor a maximális delta E eltérés is csak 1 körül lenne. Reméljük a jövőben javítják ezt a hibát. HDR esetében kalibrálás után a fénysűrűséggel korrigált szürke skála esetében az átlagos delta E eltérés 0,36, a maximális 1,1.
Ez bizony ismételten referenciaszintű eredmény. Az EOTF görbe tökéletesen követi a referencia görbét, minden luminancia szint mellett tökéletes kontrasztos és dinamikus képet kapunk. Black Crash HDR esetében sem jelentkezik. P3 szinteret vizsgálva kalibrálás után az átlagos delta E eltérés 0,9, a maximális 1,85. Ha megfigyeljük a különböző színeket, jól látszik, hogy nagy részük a referencia szint alatt, tehát a zöld vonal alatt mozog. HDR esetében is lefuttattam egy speciális színeket tartalmazó színellenőrző mintasort, ebben az esetben a fénysűrűséget is figyelembe véve, az átlagos delta E eltérés 1,3, a maximális 2,52 lett. Ez is szép eredmény. A következő mérés sorozat valós HDR filmekből tartalmaz különböző színeket nagy fényerő mellett, ebben az esetben az átlagos delta E eltérés 2,7, a maximális 7,99 lett. Kalibrálás után Dolby Vision esetében a fénysűrűséggel korrigált szürke skálát vizsgálva az átlagos delta E eltérés 0,65, a maximális 1,31 lett. Az EOTF görbe tökéletesen követi a referencia görbét, Black Crash itt sem jelentkezik. Színek tekintetében is referencia közeli eredményről beszélhetünk, a fénysűrűséget is figyelembe véve, az átlagos delta E eltérés 0,76, a maximális 1,15. Csodálatos eredmény. Mindent összevetve hiába nem működött a hardveres kalibráció, manuális kalibrációval is rendkívül szép eredményt lehetett elérni minden szabvány esetében. Kalibrálás után HDR esetében a maximális fényerő 10% képernyő lefedettség mellett 852 nit. A grafikonon láthatóak a különböző képernyő lefedettséghez tartozó fényerő szintek. Teljes képernyő lefedettség esetén a maximális fényerő 168 nit lett. SDR esetében 10% képernyő lefedettség mellett 396 nit lett a csúcs fénysűrűség kalibráltan, míg teljes képernyő lefedettség esetében 230 nit. A fényerő stabilitást vizsgálva az látszik, hogy körülbelül 2 percig tudja tartani a C4 a maximális fényerejét 10% képernyő lefedettség esetén, sőt az idő elteltével, ahogy melegszik a panel, egyre nagyobb lesz a fényerő. Ez a panel instabilitását jelzi. A csúcsfénysűrűséget 900 nit személyében éri el a C4 1 perc 20 másodperc környékén, ezután viszont elkezd esni a panel fényereje, 3 perc után 700 nitre, 4 perc elteltével pedig 460 nitre. A mérések alapján látszik, hogy hűtőbordát ezúttal sem kapott a C-széria. A hűtőborda hiányának további negatív tulajdonsága, hogy rendkívül hamar jelentkezik az ideiglenes képvisszamaradás jelensége, vagyis az image retention, ami viszont nem egyenlő a beégéssel. 5 másodpercig hagytam kint ezt a mintát maximális fényerő mellett, és már ilyen rövid idő elteltével is nyomot hagy maga után. Ezt nevezzük képvisszamaradásnak. Ahhoz, hogy eltűnjön a minta nyoma, 50 másodpercnek kell eltelnie. A P3 szintér lefedettség XY térben mérve 97,59%, UV térben mérve 99,6%. A BT2020 szintér lefedettség XY térben mérve 71,5%, UV térben mérve 76% lett. A szintérfogat 1000 nit fénysűrűség mellett P3 szintérben 68%, BT2020 szintérben pedig 46%. Ezek az értékek azért ilyen alacsonyak, mert a technológiából kifolyólag a színek fényereje alacsony. Viszont ezen a téren valamelyest fejlődött a C4 a C3-hoz képest. A C4 Tone Mapping algoritmusa teljes mértékben testre szabható, immár a TV felhasználói menüjéből is. Erre egy otthoni felhasználónak semmi szüksége, így jobb, ha nem is nyúl hozzá. Gyári beállításokkal a C4 különböző Tone Mapping algoritmus használ 1000, 4000 és 10.000 nites HDR masterek esetében, azért, hogy a lehető legtöbb részletet megjelenítse a nagy dinamika tartományú felvételekből. A különbség a roll-off pont kezdetében és a roll-off görbe hosszában van, de mint említettem, ez teljesen testre szabható. Ezen a tesztábrán jól látható, hogy HDR esetében a C4 1000 nitig képes megjeleníteni a szürke skála, valamint az elsődleges és másodlagos színek részleteit, kivéve a pirosat, amit 704 nitig, és a magentát, amit 713 nitig képes megjeleníteni. A részletek megtartására kihatással van a kifejezésfokozó és a dinamikus tone mapping beállítása, a legoptimálisabb beállítás a kikapcsolt állapot. A részletek opciót választva túl sötétek lesznek a középtónusok, míg a fényerő
fényerő opciót választva megnő a színek fényereje, de részletek tűnnek el. A dinamikus tone mapping alatt található szakmai részt hagyjuk kikapcsolva, ha játszadozni szeretnénk, arra is van lehetőség. Minél magasabb értéket választunk ki a masteringek alatt, annál inkább kiégett képet fogunk kapni a csúcsfényeknél. Ezzel a roll-off pontot toljuk el, vagyis azt állítjuk be, hogy mikor kezdődjön a tone mapping különböző masterek esetében. Ne nyúljunk hozzá. A tesztábra alapján a C4 képes feldolgozni és tökéletesen megjeleníteni a 10 bites tartalmakat, és ezen tartalmaknál szép színátmeneteket kapunk. Színátmenetek tekintetében is kitűnő a C4, 10 bites tartalmak esetében nagyon finom és részletes színátmeneteket kapunk. Color bending, vagyis lépcsőzetes színátmenet valós tartalmak esetén ritkán tapasztalható, és leginkább a 8 bites SDR tartalmaknál jelentkezhet. Ha csökkenteni szeretnénk ezt a jelenséget, akkor kapcsoljuk be a sima gradiáció opciót, melyet érdemes alacsonyabb szintre állítani. Ha már használni szeretnénk, ugyanis minél magasabbra állítjuk, annál több finom részlet fog eltűnni. Egyébként a színátmeneteken valóban nagyon sokat segít a használatot, de 10 bites tartalmak esetében erre semmi szükség. Következzen a kontrasztarány és a fekete mélysége, ahol brillírozik a C4. Mondanom sem kell, hogy ezen a téren még mindig az OLED tévék teljesítenek messze a legjobban, így a C4 is tökéletes kontrasztra és fekete szintre képes minden egyes jelenetben. A TV on-off és ANSI kontrasztaránya egyaránt tökéletes, vagyis végtelen. Az OLED technológia miatt teljesen mindegy, hogy milyen ADL szint mellett mérjük a kontraszt arányt, ugyanis az mindig állandó. Hála annak, hogy minden pixel fényereje külön vezérelhető. Az ADL az átlagos képernyő fényerőszintet jelenti, itt láthatjátok is a méréshez használt mintákat. Az OLED technológiából kifolyólag a TV jelenettől függetlenül mindig képes a tökéletes fekete megjelenítésére. Ennek eredményeként mindig rendkívül dinamikus, kontrasztos képet kapunk. A rendkívül mély feketék ellenére kalibrálás után nem jelentkezik black crash, vagyis a sötét részletek elvesztése. Minden egyes árnyalat tökéletesen megfigyelhető, még a legsötétebb jelenetekben is, egyszerűen tökéletes. A fekete közeli részletek esetében tesztábrán csak nagyon minimális blokkosodás látható, de a valós tartalmak blokkosodás nélkül jelennek meg a képen, zajosodás, poszterizáció a tömörített tartalmak esetében nagyon minimálisan jelentkezhetnek, de csak extrém közelről láthatóak, tökéletesen teljesít a C4. Ahogy korábban már említettem, a TV maximális fényereje 852 nit, a középkategóriás OLED tévék esetében ez jó értéknek számít, így a HDR tartalmak látványosan jelennek meg a képernyőn. A HDR és Dolby Vision tartalmak csodálatosan néznek ki, lemásznak a képről, nagy képi dinamika jellemzi őket, legyen szó akár világos vagy sötét jelenetekről. A TV figyelembe veszi a HDR Master maximális fényerejét, így minden tartalom esetén a lehető legtöbb részletet próbálja megjeleníteni. Ha nagyon világos környezetben használjuk a tévét, akkor megpróbálkozhatunk bekapcsolni a dinamikus tone mappinget és a kifejezés fokozót állítsuk fényerő opcióra. Ezzel összességében világosabb képet fogunk kapni, de természetesen ilyenkor már nem beszélhetünk szabványos képről, és bizonyos részletek is elveszhetnek. Ha kikapcsolva hagyjuk ezeket az opciókat, akkor a világos részletek sem égnek ki, nem veszik el semmilyen részlet. Dolby Vision esetében feltölthetünk egy konfigurációs fájlt a tévére, ami tartalmazza, hogy pontosan mire képes a mi tévénk, így a Dolby Vision Engine a lehető legtöbbet hozza ki a tévéből. Az OLED tévékre jellemző, hogy statikusnak tűnő tartalmaknál, ahol nem igazán változik a képernyő átlagos fényereje, illetve nagy fényerővel rendelkező jeleneteknél előbb vagy utóbb elkezdi a tévé visszavenni a fényerőt. Ez nem csak a világos jeleneteknél figyelhető meg, ahol egyébként 2,5 perc elteltével kezd el csökkenni a fényerő, hanem a sötét jeleneteknél is. C4 esetében a hosszan tartó, sötét, mozgó jeleneteknél viszont nem csökken a fényerő, még a Sárkányok háza 7. részénél sem, és mint ahogy említettem, ezeknél az extrém sötét jeleneteknél is minden részletet tökéletesen megjelenít a tévé. Ha statikus sötét tartalmat jelenít meg a tévé, például álló képet, akkor visszaszabályozódik elég gyorsan a fényerő. Az OLED tévék egyik gyengesége, hogyha világos tartalom tölti ki a kép nagy részét, akkor extrém mértékben lecsökken a maximális fényerejük. A C4 esetében ez 168 nitet jelent. Ez a jelenség az összes OLED tévére igaz. Ilyen jeleneteknél érezhetően kevés a fényerő, például egy mini LED tévével összehasonlítva.
Az input-lag felbontástól független. Mozi módban 60 Hz esetén Full HD és UHD felbontás mellett 90,2 millisekundum az input-lag, a válaszidő 0,3 millisekundum, a teljes válasz 90,5 millisekundum. Game módban 60 Hz-en felbontástól függetlenül 10,6 millisekundum az input-lag, a válaszidő 0,3 millisekundum, a teljes válasz pedig 10,9 millisekundum. Game módban 120 Hz-en felbontástól függetlenül 5,8 millisekundum az input-lag, a válaszidő 0,3 millisekundum, a teljes válasz pedig 6,1 millisekundum. Ahogy azt már többször említettem, játékosok számára véleményem szerint mindig is az LG OLED-ek voltak a legjobb választások, köszönhetően annak, hogy tökéletesen és széles körben támogatják a játék funkciókat, és nincs ez másképp a C4 esetében sem. A PC játékosok megkapják a FreeSync és G-Sync támogatást is, szóval játékmódban kiválóan teljesít a C4 és ugyanolyan színhelyesre kalibrálható, mint játékmódon kívül. A TV támogatja az ELLM funkciót, vagyis az automatikus alacsony késleltetési módot, amely azért felel, hogy ne kelljen manuálisan váltani a képmódok között, attól függően, hogy éppen játszunk vagy filmet nézünk. Ha konzolt kötünk a tévére, akkor azon a bemeneten rögtön játékmódba vált a tévé. Ha a konzolról szeretnénk egyszerre játszani és filmet is nézni, akkor is automatikusan vált a tévé a Game mód és Filmmaker képmód között. Erről is vettem fel videót, és mint ahogy láthatjátok, ha filmet indítunk a konzolról, akkor a tévé kilép a játékmódból, illetve ha befejeztük a filmet és visszalépünk a konzol menüjébe, ismét visszavált játékmódba a tévé. Természetesen a C4 támogatja a VRR-t is, vagyis a változó frissítési frekvenciát, amely biztosítja, hogy a panel mindig olyan frissítési frekvencián működjön, ahány FPS-sel éppen fut a játék. Konzolok esetében a VRR 48 és 120 Hz között támogatott, PC esetében viszont támogatott a 144 Hz is. VRR esetében sajnos tapasztalható VRR flickering, vagyis villódzás a kép sötét területein, de szerencsére nem extrém mértékben, viszont bending vagy posterizáció egyáltalán nem jelentkezik. Game módban is működik a BFI, de csak 60 Hz-ig és kikapcsolt VRR mellett. 144 Hz és bekapcsolt VRR mellett is teljes értékű 4K felbontást kapunk, tehát nem csak 1080 soros vertikális felbontást. A C4 rendelkezik Game Optimizer funkcióval, amely játékmódban azonnal aktiválódik. Itt láthatjuk, hány FPS-sel fut éppen a játék, be van-e kapcsolva a VRR vagy sem, és különböző beállításokat is kínál a számunkra a tévé. Ilyen például a sötét szobaszint opció, amit kikapcsolt állapotban célszerű hagyni, ugyanis minél feljebb vesszük, annál jobban visszaveszi a fényerőt, egy szóval sötétebb lesz a kép. A sötét területek finom hangolása menüpont pedig a sötét közeli részeket állítja. Ezt is a legjobb nullán hagyni, ha lejjebb vesszük, akkor veszni fognak a sötét közeli részletek, ha pedig feljebb, akkor túl világosak lesznek. Szóval válasszuk az eredeti képmódot és hagyjunk mindent alapbeállításon, kivéve az élességet, amit levehetünk nullára, illetve a színhőmérsékletet állítsuk meleg 50-re, és a HGIG-t kapcsoljuk be. Ha HGIG funkcionalitást szeretnénk elérni a tévén, akkor a dinamikus tónus áthelyezés menüben válasszuk a HGIG opciót. A HGIG a C4 esetében tökéletesen működik, amit a mérések is alátámasztanak. Egyébként a HGIG azért jó, mert HDR játékok esetében a konzol már a tévénk maximális fényerejét figyelembe véve rendereli ki a HDR képet, ezáltal optimálisabb képet kapunk. Ahhoz, hogy a konzol tudja, mire képes a tévénk, lépjünk a konzol HDR kalibrációs menüpontjába. PS5 esetében az első és második képernyőn is 15 kattintásra lesz szükségünk ahhoz, hogy a napocska egybeolvadjon a háttérrel, az utolsó képernyőn a fekete szín beállításnál pedig 0 kattintásra. Ha világos környezetben játszunk, akkor addig állítsuk a konzolt, amíg a napocska még éppen, hogy látszik a fekete háttér előtt. Érdemes megjegyezni, hogy Game módban a tévé maximális fényereje 852 nitről 794 nitre korlátozódik. Mint hogy a sötét jelenetekkel operáló HDR filmek esetében, úgy a sötét HDR játékoknál is tökéletes a fekete közeli jelenetek részletessége, egyáltalán nincs black crash, mindig minden részletet tökéletesen látni lehet. Játékok esetében is mindig nagyon dinamikus, kontrasztos és éles képet kapunk. Xbox tulajoknak jó hír, hogy az LG C4 tökéletesen támogatja a Dolby Vision Game képmódot 120 Hz mellett is. Ahhoz, hogy monitorként megfelelően tudjuk használni a tévét, a HDMI beállítások alatt engedélyezzük a 444 áthaladást, vagy állítsuk a HDMI bemenet ikonját PC-re,
amit az otthoni központ applikációban tudunk megtenni. Ezzel az egyszerű lépéssel engedélyezzük a színek teljes kroma átvitelét, és innentől kezdve tökéletesen használható a tévé monitorként is. A legapróbb betűk is tökéletesen élesen jelennek meg, bármilyen színű háttér előtt, még 4K felbontás és 144 Hz esetében is. Ha nem engedélyezzük a teljes kroma átvitelt, akkor az apró szövegek bizonyos esetekben olvashatatlanok lesznek. A C4 támogatja az AMD FreeSync-et és az Nvidia G-Sync-et is, melyek tökéletesen működnek 144 Hz-es képfrissítésig. Azonban a 144 Hz-et külön aktiválnunk kell a Game Optimizer menüben, így erről ne feledkezzetek meg. Mint hogy évről évre lenni szokott, a kategóriáján belül minden téren kiválóan teljesít a C széria, így a C4 is. A képet tökéletes színhelyesség jellemzi. Sötét, tömörített tartalmaknál blokkosodási hibákat tekintve is az egyik legjobb tévé. A betekintési szög pazar és a képernyő tükröződés sem vészes. Játékosoknak kategórián belül szintén a legjobb választás, mindenféle gaming technológiát kiválóan támogat a C4. A VRR-t, az ELLM-et, a HGIG-t, a FreeSync-et és a G-Sync-et is. Valamint Dolby Vision képmóddal is rendelkezik, és ebben az esetben 4K 120 Hz-ig támogatja a játékokat. PC játékosok pedig ki tudják a 144 Hz adta előnyeket is használni. Elegendő fényereje van a tévének, világos nappaliban való használathoz, és monitorként is kiválóan használható a teljes kroma átvitelnek hála. Negatívumként lehet említeni a picit lassú rendszert és a tintinget, vagyis a fehér, zöldes, rózsaszínes elszíneződését, amikor oldalról nézzük a tévét. Ami még negatívum, hogy lényegi előrelépés nem történt a tavalyi C3-as modellhez képest, de ezen negatívumok ellenére is a saját árkategóriájában 2024-ben a C4 az egyik legjobb vétel, ugyanis személyében mindent összevetve ismét a középkategóriás OLED tévék egyik dobogósát köszönhetjük. Ha tetszett a videó, akkor kérlek dobj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára. Sziasztok!